Sziasztok, én Hauber Zsolt vagyok, és egy kis szakmai sorozatot indítok kezdőknek és nem kezdőknek, akiket érdekel, hogy a komputeres zenélés, a virtuális hangszerek, az elektronikus hangszerek a komputerrel a zeneszerző álmait hogy valósítják meg. Ennek hangszer, zene és komputer, ezt a címet adtam. Ez a sorozat, ez jó hosszú lesz, egészen az alapoktól kezdve a komolyabb zeneszerkesztésig végig fogom venni az egész tudásomat, átadom nektek. Az első résznek az illesztést, konfigurálást és megszólalást adtam. Ez pusztán alapokat tartalmaz, és addig fogunk eljutni, hogy a Cubase 8 zeneszerkesztő programon belül hogy is szólal meg egy MIDI billentyűzettel egy virtuális hangszer. Lássunk is hozzá. Az első lépés, hogy beszerzünk egy valamiféle MIDI billentyűzetet, legyen az ekkora, mint például ez egy 2 oktávos EMU X-Board 25-ös, a célnak tökéletesen megfelel. Ezek szerencsére már USB-vel kommunikálnak a komputerrel, és a tápot is az USB-n keresztül kapják, úgyhogy semmiféle tápkábel, hálózati kábel, konnektorra nincsen szükség, csak egy USB-re, aminek az egyik felét a komputerbe teszem, a másik felét pedig a billentyűzetbe. És ezzel ő össze is szedte magát. Következő lépcsőfok, hogy ezt a MIDI billentyűzetet a számítógéppel észrevettetjük. Automatikusan egyébként a Windows 10 az fölkonfigurálja az ilyen külső illesztéseket. Ezek után behívjuk a Cubase 8-at. A Cubase 8 nagy előnye a későbbiekhez, 9-eshez és a 10-eshez képest az, hogy 32 bites hangszereket is beolvasni, most virtuális hangszerekről beszélek, illetve korábbi plugineket, szintén 32 biteseket. Sajnos a 8-as után a többiek azok már ezeket nem tudják használni, ott akkor az újakat kell, és hát ha valaki megszerette a régi hangszereket, a régi effektjeit, akkor kénytelen átállni újakra, úgyhogy én a 8-ast használom, mert ez már az újakat is, a 64 biteseket is tudja, ismeri, viszont a régieket is tudom használni. Így néz ki a Cubase 8, én most betöltöttem egy audio csatornát, hogy a hangomat föl tudjam venni, de nagyjából üresen ez így néz ki. Az első nagyon fontos, hogy a MIDI billentyűzetünket, amit kötöttünk a géppel az USB-n, azt megtaláltassuk. Ez a Devices-ban, Device Setup menüben. Itt tudjuk beállítani az audio systemet is, tehát a Cubase-nek nagyon jó saját szintjei vannak, amik a programhoz járnak. Ezeket úgy tudjuk előhívni, hogy a Devices-en belül vagy az F11-et nyomjuk, vagy pedig a VST instrumenteket, és onnantól kezdve megjelenik egy ilyen panel, és a Rec instrumenteken belül pedig megjelennek a fölinstallált mindenféle virtuális hangszerek. A Cubase-nek a saját hangszerei azok a Synthi menüponton belül találhatók. Ott van ez a Spector is, az Edit gombbal meg tudjuk nyitni, és már is meg is szólalt. Ez mind szintetizátor, ami tartalmaz a Cubase, tehát lehet editálni a hangokat, hullámformákat, effekteket, mindent, ezekre majd később kitérek. Hát, már is megszólaltunk. Tehát röviden a mai lecke, egy USB kábel, egy MIDI billentyűzet összekötve, ezek után a Cubase-en belül megkeresni a MIDI billentyűzet típusát, onnantól kezdve a MIDI billentyűzet pedig már aktív, és a MIDI billentyűzet lenyomásával egyszerűen csak ki kell választani valamilyen virtuális instrumentet, és onnantól kezdve pedig már szól a hangszer, és el lehet kezdeni a zenélést. Annyit mutatok még meg, hogy az F3 gomb lenyomásával jelenik meg a keverőpult. Tulajdonképpen ez a két fontos alap megjelenésű mód a Cubase-nál. Egyrészt a hangszereknek a képei, hogy lássuk és tudjuk hangszint váltani, a másik pedig a keverőpult. A keverőpult az nyilván szélesíthető, attól függ, hogy hány hangszerünk van. Ugye nekem most van egy audio bemenet, ahol jön a mikrofon hangja, és ezen kívül pedig
van egy instrument sáv, ez a spektor, ott pedig jön ennek a hangja, és a mix stereo outba pedig összekeverődik az én hangom, a mikrofonbemenet és a szinti. Ez egy kis gyors talpaló alap információ a komputeres zenéléshez. A mai műsorban ennyi fért. A következő részben találkozunk, és újabb 3 apró momentumot be fogok mutatni a komputeres zene szerkesztéshez. Sziasztok!